Sziasztok! Bemutatom nektek a Bunny butikot. Azért különleges ez a butik, mert te magad alakíthatod a plüssök személyiségét, és én itt ki is választottam egy báránykát, választottam egy hozzáillő ruhácskát, itt ezt az unikornisosat, itt belekerült egy szív is, amire az volt ráírva First Love. Majd kívántam valami nagyon szépet, és elkezdődhetett a töltése a báránykának. Itt láthatjátok, hogy hogyan töltjük meg, te magad állíthatod a pedál segítségével, hogy mennyire szeretnéd puhára. Nekem egyébként ezt tetszett a legjobban, hogy hangot is fel lehet mondani, ami aztán bekerül a plüssbe. Majd elvágtam a köldögzsinort, és itt jól megszeretgettem. A következő fázis a névválasztás volt, mint láthatjátok, Rózsi lett, és hát a tulajdonosa természetesen Bella lesz majd. Leméregettük, majd bekerült a születési bizonyítványába, hogy hány centi és hány kiló. Ezután már csak az volt hátra, hogy felöltöztessen. Képzeljétek, még cipő is került rá, nehogy megfázzon. Biztos vagyok benne, hogy Bella imádni fogja Rózsit, és vigyázni fog rá. Becsomagoltuk, és most már csak az volt hátra, hogy hazavigyem neki, és megmutathassam, milyen gyönyörű plüst is kapott.